Sziasztok, üdvözlök mindenkit egy újabb videóban, nem máshonnan, mint Budapestről, azon belül is a 11. kerületből, és egészen pontosan a Sport 11, hát, hogy is fogalmazok nektek, ez egy ilyen sportcsarnok, és itt van megtartva az első automodell börze Sport 11-ben, de egyben autókiállítás is van a csarnok előtt. Gyertek, tartsatok velem, végig kalauzolak titeket a börzén, és a szebbnél szebb látnivaló autóknál. Itt egy Nissan GT-R, ha jól mondom, gyönyörű szép, 700X paci, mert beszéltem a tulajdonossal, kicsit hozzá lett nyúlva. Itt egy Dodge, ez is gyönyörű szép, ez még igazi benzin zabáló, nem ez az új elektromos, ami mostanság jelent meg. Itt egy klasszikus kis mergyócska is, de ő is nagyon szép állapotban van. Ők vannak ide kiállítva, és van egy Fiat is, gyönyörű szép, OT-s rendszámmal, mögötte pedig egy Mustang található, az is igazán szép, ő is OT-s rendszámú. Ez még a régi, klasszikus OT-s rendszám, és a Mustangon már pedig a új generációs OT-AB 424-es forgalmi rendszámú autó, de nagyon szép. Lássétek meg, gyönyörű szép. És itt a csarnok előtt már megkezdődik a börze, mindenféle 1-43-as autók közül tudtok válogatni. Gyertek és nézzetek körbe, van Matchbox is, 1-43 is, itt is vannak mindenféle modellek, van repülő is, autó, a legendás Rába is itt van, 260-as Ikarusz is, vannak füzetek is, mindenféle jóság van itt kinn a börzén, de majdnem lejtettem a mobilt, de még korán sincs vége az autókiállításnak, mert a Volkswagen-esek is itt vannak. Itt vannak a Hörbivel, egy jó kis retro bugár, gyönyörű szép zöld színű. Itt egy Cabrio Carmangia, OT-s rendszámos. Szerintem ez a Carmangia volt a DJ Parafálnak a videoklipjében. Ő. És itt van egy bugárka is. Ők vannak ide kiállítva. Gyönyörű szépek. Nekem nagyon tetszenek, szívemhez nagyon közel állnak a Volkswagenek, hiszen nekem is Volkswagenem van, és az első autóm is egy Volkswagen volt, egy Volkswagen Derby, egyenesen 1978-ból, de gyertek, és nézzünk körbe a Sport 11-ben is, mert három szinten van a börze, sok látnivaló van, rengeteg sok árus, vannak régi arcok, de új arcokkal is találkozhatunk. Na hát így néz ki a Sport 11. Itt van a földszint. Első, illetve a második emeleten is vannak árusok. Lessünk körbe. Láthatjátok, hogy jó kis 1-43-as motyók. Vannak reklámkamionok is. Mindenkinek, ami tetszik, lehet vásárolni. Itt van a Pisti is. Jó kis matchboxokkal. Van nála egy a 72-es Ikarusz is, illetve Lego is, Hot Wheels is, Matchbox is, minden is. Láthatjátok, hogy rengeteg sokféle portéka közül lehet válogatni. És itt van a másik oldal, egy régi ismerős, a legendából. Jövőnek a portékái, rengeteg sok 1-43-as modell, vannak kamionok is, teherautók, illetve klasszikus autók, van barkács, jó kis Passat, UAZ, minden is van, Skoda sor, gyönyörű szépek, és a jó kis Ikaruszok is megtalálhatók, illetve van még villamos is, van piros 7-es 173-as Girosz is, 1-43-asban, és itt folytatódik a sor, rengeteg sokféle szép modellel. Vannak Ikaruszok is, 260, 250, gyönyörű szépek. Itt jön a Márkónak a kis portékái, van rengeteg sokféle 1-87-es motyója,
vannak ilyen turkálók is, mindenféle kivitel, rengeteg-rengeteg modell közül lehet választani, vannak Skodái is, és tényleg a mi szemszájnak ingere, minden is van. Itt is rengeteg sok szép autó, vannak Skodák is, itt is, Barkács, van egy kis 187 Herpagusz. Gyönyörű szép D8-as szedán. 1-18. Itt van Bélusnak is a standja. A már megszokott gyönyörű szép burágó modellek, illetve a különböző 1-43-as sorok. Matchboxok. Turkáló. Vannak különböző 3D-s pazilök is, autómodellek, matchboxok, hátfélszek. Meg sok ilyen azért volt, ami Amcsi kártyás őkorsém. MK5-ös Mustang. Kis vasútmodell is beköltözött a bőrzére Ákos személyébe, de lehet kapni egy a 72-es Ikaruszt is, egy a 87-es Ikaruszt is, repülő, villamos, minden is van, jó kis Winnerlin is villamos, vannak épületek is, repülőgépek, minden is, vannak bontatlan, Vagentúj, Volmer, Kibri házak, mindenféle portéka van, vannak kiegészítő fák is, lehet válogatni. És akkor itt újra az autómodelleké a főszerep, vannak burágók, 1-24-es, 1-18-as méretarányban, mindenféle eladó portéka. Itt újból matchboxoké a főszerep, illetve a hátvészeké. Na és feljövünk az emeletre, az első szintre. Mi domboldalba vagyunk, én itt álltam meg amúgy hátul parkolóba. Itt van Palibá is, ő is erősíti a... Gyere nyugodtan! Ő is erősíti a vasútmodell szekciót. Nála mindenféle kis kuriózum van. Van gorilla, és tolatós, katonai járművek, különböző gőzösök. Ő a protocsörgő, ugye? Protocsörgő, ez is egyedileg készült. DB-s tolatós, még egy gőzös, Gyesev Ludmilla, nem is figyeltem, hogy itt van, gyönyörű szép. Vannak teherkocsik is eladók, teherautók, különböző matricák, és itt már az én standom van. Sok 1-87-es autó, 1-87-es busz, 1-24-es zsiguli, mindenféle kivitelben. Különböző buszos alkatrészek, Horváth Rudi, Szotyi Transz, képeslap, ikaruszos dolgok, ablaktörőkalapács, vannak ilyen tábláim is, vannak villamos tábláim is, malévos ikarusz, szembe is gyönyörű szép modellek vannak, vannak repülőmodellek, illetve egy a 43-as autómodellek, mi szemszájnak ingere, minden is. Na gyertek, mert még korán sincs vége, itt is gyönyörű szép hátfélszek, vannak repülőmodellek, autómodellek, ilyen szettek is vannak, nagyon is szép, 1-18-as autók, vannak kamionok is, és fordulunk egyet a túloldalra, itt is rengeteg sok szép 1-43-as modell található. Gyönyörűek, matchboxok, igazi időutazás, mindenféle típus. Van már az újabb dobozos, de vannak régi dobozos matchboxok is. Rengeteg sokféle modell. Gyertek, látogassatok ki a Vörzére, Sport 11, 11. kerület. Hát ez egy könyvözkés képeket, ez a feloldalak. Lehet kapni vitrineket is, különböző
kiszerelésűeket, vannak ilyen talpak is, Matchbox Haki, kis Matchboxok, hát félszeg. Kis rengeteg, 1-43-as, 1-72-es modell. Itt is folytatódik a bőrze, egy gyönyörű szép 1-18-as, A8-as. Selles autó. Menti autó. 1-18-as autók. Itt is vannak legók. És itt is 1-43-as. Van egy gyönyörű szép manci is. Lehet rábásítani is akár. Megyünk tovább itt a sportcsarnokba. Itt a folyosóján van amúgy a bőrze, de jó széles helyek vannak. Rengeteg az árus, vannak új arcok. Lehet jó kis dolgokat, portékákat vásárolni. Belesünk ide a ficakba, itt is rengeteg sok szép 1-18-as modell van kiállítva, illetve 1-43-as és Hotwheels. Nézzétek meg, Porsche, Golf, BMW, Renault, minden is van. Gyönyörűek. Az ember nem tud velük betelni, és természetesen az elmaradhatatlan Hotwheels-ek. Vannak traktorok is. Egy halálos iramban, Verda, gyönyörű szépek. Jégeres Porsche, gyönyörű. Itt egy Rigó modell, Ziu, gyönyörű szép. Igen? Akkor viszem. 5000 ér a Ziút. Annyiért viszont. Csak az a baj, egy pár nulla még kell mögé. Egy óriási Ferrari, Land Rover, katonai Verdák, bocsika. Levideózom. Gyönyörű szépen. Renault. Na és akkor nézzünk ide a sarokra is el. Itt meg Matchboxok. Tömkelege, hátfélsze, bontott autó. Minden is van. És fölmegyünk a másodikra, mert ott is vannak még árusok. Körbenézünk ott is. És akkor itt szerintem le is fogom zárni a videót. Remélem, hogy tetszett. És hogyha tehetitek, akkor látogassatok ki ti is a bőrzére. Van itt minden is. Láthatjátok. Sziasztok! Gyönyörű szép modellek vannak, eladók. Traktorok, Hotwheels-ek, Skodák. Rengeteg sok 1-43-as modell.
Gyönyörűek. Na hát ennyi lett volna a Sport 11-es autómodellből, remélem, hogy tetszett. Találkozunk egy következő videóban. Sziasztok! Tudjátok, hogy ha érdekelnek képanyagok a videókkal kapcsolatban, akkor a Herla Fanatic Facebook csoportot keressétek. Sziasztok!